Sziasztok! Mindenkit köszöntünk a fogyókurakérdések.hu júniusi sorsolásán. A e-havi fődíjunk, ahogy a képen is látjátok, egy gyümölcscentrifuga. Nézzük meg, hogy ki nyerte. Megkeverjük a játékosokat, megállítjuk, elővarázsoljuk a kalapot, ami mindjárt megtörténik, igen. És tehát akkor a júniusi játékunk nyertese nem más, mint Vekker. Vekkernek gratulálunk a gyümölcscentrifugához. Vekkerrel e-mailben fogjuk fölvenni a kapcsolatot. És ne feledjétek, e hónapban is van játék. Játszatok velünk. Sziasztok!